Szeretettel üdvözlök minden kedves hölgyet és urat! A mai buzdító videóm arról fog szólni, hogy akinek kertes háza van, az ültessen az utcára minél több fát, hogy. Nyilván nem egy költségvetésre gondolkozzatok, hanem így is, mint nekem is itt nőttek ilyen kis akácok, tehát a szomszédtól hullott át, hál' Istennek, ugye? Nagyon örülünk neki. Illetve van egy eperfánk, és annak ugye a terméseit elhullott, elrohadt, és ilyenkorra így kihajtanak itt a kis csemeték. És ezeket majd meglátom, hogy most mekkorára fognak nőni, és van itt egy közeli játszótér, és ott fogom kiültetni őket. Csinálunk egy jó kis nagy lombos erdőt a játszótérre, ott is jó hűvös lesz, mondjuk mi nem járunk, de jó lesz az, a gyerekeknek lesz eperfa majd májusban, mármint a termése, illetve még vannak más egyéb ilyen sztyeppék is ott a környéken, oda elszúrunk egy-két akácot, egy kis ilyen eperfát, és már egyből jobban fog kinézni majd a környék, mint egy puci fű. Hogy akinek van kertes háza és vannak ilyen ingyen növényei, azt mindenkit javasolnék, hogy ültessenek, egyre kevesebb a fa, nem is beszél a pesti zónákról, legalább mi tegyünk érte valamit, kertészek, hogy szépítsük egy kicsit a világunkat, és jobbá tegyük a környezetet ezáltal is, hogy több fa van, és ne sivatagosodjunk el, hogy az is már alig vágy ez a kis akácot, hogy kikerüljön a szabadba, és tudjon fejlődni, szaporodni, sokasodni. Nagyon szépen köszönöm, hogy végignéztetek, remélem ösztönöztem mindenkit, sok sikert nektek is, sziasztok!